Sziasztok! Ebben a videóban az Alice Puffinak a felhasználási módjait szeretném megmutatni. Úgy gondoltam, hogy ebből egy sorozatot fogok készíteni. Most az oda-vissza hurkolását szeretném nektek bemutatni. A következő videóban szerintem a körbe hurkolást is megmutatom, körszaporítással, úgyhogy tartsatok velem, levesszük. Hoppá, vagy? Szétszakítjuk a címkét, és akkor ezt a fonalat kívülről is kezdhetjük egészen nyugodtan. Ezt a fonalat nem kell horgolni, se kötni, igazándiból azt kell tudni róla, hogy itt meg vannak előre határozva a hurkok, úgyhogy csak a hurkokat fogjuk egymásba dugdosni tulajdonképpen. Felfele igazgatjuk a hurkokat, így lesz egyszerűbb a dolgunk. Hogyha oda-vissza szeretnénk hurkolni, akkor mindig csak így fölé hajtjuk a következő szálat, és a következő szálakon lévő hurkokba fogjuk az alsókat bedugni. És akkor így tovább. Hogyha mondjuk egy sálat szeretnénk hurkolni, kiválasztjuk a szálnak a szélességét, és akkor csak ezen a szélességen kell dolgoznunk. Így. Most ezt fogom nektek megmutatni. Ez igaz akkor is, amikor takarót készítünk, vagy párnahúzatot készítünk. Azt még elmondom nektek, hogy egy ilyen gombolyagból egy 40x40-es kocka jön ki. Ez a vastagabb pufira vonatkozik, van vékonyabb pufink is, amin kisebbek a hurkok. Abból sapkát készítettem gyereknek, és kijött még belőle egy körsál is. Tehát így tudtok számolni, hogy egy 4 évesre való sapka, meg hozzá egy kis körsál kijön egy gombolyagból. Jó, na akkor lássuk a medvét. Tehát én most egy ekkora sálat fogok készíteni, oda-vissza hurkolva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 szemet fogok használni. Na most a következő sort, azt fölé hajtom. Így. És a 10. szembe elkezdem hurkolni visszafele. Látjátok? Az csak annyi, hogy beledugtam az alsó szembe, beledugom a fölötte lévő szemet. Így belehurkolom. Remélem minden látszik, és nem takarok ki semmit. Látjátok? Itt jön a 3. szemem. Ezt beledugom az alsó sor 3. szemébe. Így. Így már kezd kialakulni az első sorom. Ezt is beledugom, lecsekkolom. Aha, látszik szerintem. És akkor a következő az ez a szem lesz. Így. Látjátok, itt már nagyon szépen alakul a dolog. És végül is csak ez a dolgom folyamatosan, hogy az alsó szemekbe a felső szemeket így fogom, és egyszerűen belehúzom. Fölhajtom, és akkor így már nagyon szépen fog látszani, hogy kezd kialakulni az első sorunk, és itt lesz a második sorunk. Lehet, hogy már a második sorban könnyebb lesz a dolgunk, mert már peckesebben fognak állni a szemeink. Így ez az utolsó. Így. Na jön a következő sor, az pedig már a 3. sor lesz. Ismét fölé hajtok egy kis fonalat, és akkor itt az első szememet bedugom az alsó szembe. Az alsó sor első szemébe. Akkor most itt újra így. Látjátok? Pofon egyszerű a dolgunk. Ezeket a fonalakat nagyon szeretik a gyerekek is, tehát nagyon ajánlom gyerek kezébe, rendkívül jó pofa elfoglaltság, úgyhogy nagyon sokféle dolgot tudnak készíteni belőle, akár még kis táskát is, kis kosarat is. Az a tervem, hogy azt is megmutatom majd az egyik videómban, hogy kosarat hogy lehet belőle készíteni. Látjátok is, így haladunk tovább. Szerintem meg fogok csinálni belőle egy pár sort, addig kikapcsolom a kamerát, és akkor utána visszajövök hozzátok.
3 sorunk. 1, 2, 3, remélem ez így látszik. 1, 2, és a harmadik itt lesz majd. Hát nagyjából ennyi sort gondoltam most így bemutatásképpen csinálni. A végét még megmutatom, hogy tudjátok majd elzárni. Úgyhogy hát én bíztatnék mindenkit arra, hogy nyugodtan használja ezt a fonalat. Nagyon jó pihe-puha fonal, lehet mosni mosógépen. Gyerekeknek is kiváló, tényleg a kis kézügyességnek ez nagyon klassz dolog. Ezzel is tudják a kis kezüket ügyesíteni. A vége az csak annyi, hogy innentől a hurkokat egymásba fogjuk dugdosni, így tudjuk elzárni a legesleg végét. Keresek egy ollót, lehet, hogy nem fogok itt most a kezem ügyébe találni, de majd mindjárt elszaladok érte, és akkor azzal elvágjuk a legvégét. Látjátok? Ezt a hurkot beledugjuk ebbe a hurokba, és kész, ezzel így úgymond el is kötöttük az utolsó szemet, lehurkoltuk. Ugyanez az eljárás egyébként kötés végénél is, horgolás végénél is, hogy valahogy elzárjuk. Mondjuk a horgolásnál mindig csak egy szemet viszünk, szóval ott adott is a dolog, de a kötésnél hasonló. Le kell zárni az utolsó sort. Na itt most elnyisszanthatjuk a fonalat. Na, megtaláltam a kisfiam iskolai ollóját, ez teljesen jó lesz hozzá. És akkor itt egy huroknak a közepébe nyugodtan el tudjuk vágni a hurkot. Ez kezdésnél is lehetséges, és a végénél is, hogy el tudjuk csomózni. Fontos az, hogy itt a közepét keressük meg a huroknak, és ha ott elvágjuk, akkor a fonalat nem fogjuk bántani. És így tulajdonképpen egy sima fonalat kapunk. Ezt nyugodtan itt el tudjuk csomózni, és akkor így le is zártuk a munkánkat. Ezt itt be tudjuk vezetni egy tűvel, vagy horgolótűvel, vagy szál elvarró tűvel, nyugodtan itt vezessük végig a hátulján, és akkor ez egyáltalán nem lesz zavaró. Látjátok? És akkor ilyen kis sálat, kockát, párnahazatot, takarót, stb. Tudunk kapni ezzel az egyszerű technikával. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, hogy tudjam azt, hogy jó volt, illetve, hogy csináljak másik videókat. Mert nagyon fontos nekem a visszajelzés, hogyha azt látom, hogy szeretitek, amit csinálok, akkor nyilván én is arra törekszem, hogy akkor minél több dolgot próbáljak nektek megmutatni. Jó, úgyhogy ez egy nagyon jó visszaigazolás számomra. Nagyon megköszönöm, hogy ismét velem voltatok, és akkor még megpróbálok folyamatosan új videókat nektek megmutatni. Ahonnan ezeket a csodálatos fonalakat be tudjátok szerezni, az Budapesten, a 16. kerületi boltunkban lehetséges, Rákosi út 123 alatt, vagy pedig interneten keresztül a www.anyafonja.hu-ról. Követhettek engem a social médiába is, Instagramon, TikTokon, Facebookon, mindenhol ugyanaz a nevem, Anyafonja, így tudtok engem megtalálni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!